Sziasztok! Megnézzük, hogy milyen üzenet érkezik ma, úgy általában véve. Megint nem találtam ki, hogy a téma mi legyen, hanem hagyom, hogy az égiek beszéljenek arról, amiről most éppen hallanunk kellene. Tehát az első lap, amit most húzok, azt a témát fogja jelenteni, amiről most szeretnék, hogy üzenetet adjak át nektek. És a második lap pedig arról fog beszélni, vagy azt mutatja meg, hogy mi van a háttérben, amit esetleg te nem látsz, vagy nem látunk, de hát mégis ez a mozgatórugója, és ez az egésznek a lényege. Megnézzük, hogy ez a második lap ezt fogja mutatni, és a harmadik lap pedig azt fogja megmutatni, valamiért meg kell keverjem, hogy milyen akadályok vannak ebben a témában, milyen akadályok vannak, amelyek gátolják az előbbre jutást, amelyek miatt feltételezhetően, amelyek miatt most itt vagyunk, és ami miatt át kell adni ezt az üzenetet. És akkor, ha sikeresen megoldjuk ezt az akadályt, akkor milyen jövőbeli eredményre számíthatunk, mi lesz a kimenetele. Még egyszer kérdezem, tehát akkor, hogyha ezt az akadályt sikerül elhárítani, akkor mi lesz a kimenetel, mire számíthatunk, hogy mit fog akkor történni. Jó, akkor megnézzük, hogy mi az a téma, amiről most beszélni szeretnénk. Az elnyomás. A botok tízese. Ugye más lapokban a botok tízese a terheket jelenti, itt valamiért az elnyomást nevet kapta. Lehetséges, hogy két dologról is jön. Lehetséges, hogy van olyan, amit magadban nyomsz el, vannak esetleg figyelmeztető jelek, amelyeket nem veszel figyelembe. Ott vannak azok a piros zászlók, ott vannak azok a cselekmények, események, amelyek arra figyelmeztetnek, hogy hello, nem jó az út, nem erre kellene menni, vagy például a másik személy részéről jönnek ezek, akkor azok a figyelmeztető jelek arra akarnak figyelmeztetni, hogy ne lásd már olyan rózsaszínnek a világot, mert nem annyira rózsaszín, csak te akarod ennek látni. És te meg ezt szándékosan elnyomod magadban. A másik értelmezésében pedig lehet olyan elnyomásról szó, hogyha te vagy más személy által elnyomva, te úgy gondolod, hogy neked áldozatot kell hozni a másik személyért, és akkor ennek megfelelően éled vagy teszed a dolgodat, éled az életedet. Megnézzük, hogy mi van a háttérben, miről van itt valójában szó, és ez pedig a Kejhek 8-asa, itt a Tunyaság nevet kapja, és őszintén szólva mind a két változatra igaz lehet ennek a mondani valója, mert amikor elnyomjuk magunkban azt a figyelmeztető jeleket, például mondok egy olyat, hogy láttam egy olyan kommentet, hogy a szeretett személy ugyan nem mondja azt, hogy ő szeret, de én tudom. Sőt, találkoztam olyannal is, hogy kifejezetten megmondja a szeretett személy, hogy én nem szeretlek, kedvellek, jól el vagyok veled, de nem szeretlek, és ilyenkor meg a mi egónk az meg azt mondja, hogy de én aztán tudom, hogy te szeretsz, csak te nem akarod bevallani. Nos, az a rossz hírem, hogy nem igaz.
neki, ő teljesen őszinte. Mi csapjuk be magunkat, és ez az elnyomás, ez itt ilyenre vonatkozik, hogy például nem akarjuk tudomásul venni, hogy az a másik személy azt mondja nekünk, hogy ő nem szeret. Ő nagyon kedvel, nagyon jó haver vagy, nagyon jó veled lenni, még akár a testiség is tökéletesen jó veled, de én nem szeretlek. És ezt nem akarja az egónk tudomásul venni, hogy olyan is létezik, hogy nem szeretnek bennünket. Pedig itt abban az esetben is, amiről én most beszélek, ott is kiderült aztán évekkel később, hogy ezt teljesen komolyan mondta az az ember, és végig szenvedtek néhány évet, mind a ketten. Mert például az, aki nem hitte el, hogy ő a másik nem szereti, az olyan nyomást helyezett rá, mint hogyha az a másik személy szeretné. De hát a másik személy meg nem tudta, hogy hogyan mondja már el neki, hogy de ő tényleg nem szereti, viszont nem akarta megbántani sem. Tehát, hogy ez ilyen, és az évekig elhúzódott, ami mindkét félnek rengeteg fájdalmat okozott, mire aztán az egyik lépett egyet, a másik másikat, és iszonyú nagy toronydőlés, iszonyú nagy fájdalmak, mélybe zuhanás mind a két fél részére, ami megelőzhető lett volna, hogy akkor, amikor elhangzott, hogy én nem szeretlek, akkor tudomásul veszi az a fél, és akkor azt mondja, hogy oké, köszönöm, hogy ilyen igaz, vagy őszinte voltál hozzám, és akkor mindegyikünk menjen a maga útján, mert nekem szükségem van arra, hogy engem szeressenek, és nem azt várom évekig, mondjuk, hogy majd egyszer csak kiderül. Lehetséges, hogy például ilyen esetben, hogy az a másik fél szereti, csak még nem ismerte fel. De ha ott várunk rá, akkor nem is fogja felismerni. Neki meg kell élni a maga traumáját ahhoz, hogy például egy ilyen felismerés megszülessen benne, és mi nem fogjuk tudni például erre őt rávezetni, csak ő maga. A másik helyzet az, amikor elnyomnak bennünket, és úgy éljük meg ezt a elnyomás érzést, tehát, hogy mi saját magunk rendelődünk alá, mert így döntünk, hogy mi áldozatszerepet vállalunk, akkor pedig egy gyermekkori mintát kezdünk másolni, valószínűleg a szülőktől látottak, de az is lehet, hogy az öröklött sorsunkkal, ami a múltkor itt volt kint könyv, azok is ilyen példákról szól, az a könyv is, hogy hogyan hozzuk a génjeinkben azokat a mintákat, amit az őseink több generációval korábban megéltek, és mi ugyanazt csináljuk, mert láttuk, hogy a mama, a nagymama, a dédmama, ők mindegyik úgy gondolta, hogy egy nőnek ez a dolga, a férfinak meg az, miközben ők teljesen más szeretnének, de hát ezt várják el, és ez így teljesen természetes, hogy mi meg azt csináljuk. Ez a másik fajta elnyomás, ennek a lapnak a másik jelentése, hogy én most érzékelem, és tulajdonképpen ez az alapszituáció. A tunyaság része pedig az, hogy elfogadjuk ezt, hogy így van, és meg sem próbálunk változtatni rajta. Tehát az első esetben az, amikor például elhisszük a másiknak azt, vagyis nem hisszük el azt, amit mond, mert mi jobban tudjuk, nem figyelünk a jelekre, mert mi jobban tudjuk. Itt a bennünk lévő büszkeség, arrogancia az, amelyik megszólal, míg az alárendelődésnél meg a bennünk lévő kishitűség, az önbizalom hiány, a tudatalattunkban létező emlékek, emlékmorzsák azok, amelyeket nem akarunk megbolygatni, és ezért van itt ennek a tunyaságnak a megfogalmazása, holott azt kellene tennünk, amit ez a Kejhek 8-as egyébként jelent,
hogy mindent, ami ilyen érzelmi húrokat penget meg bennünk, azt mindent hátrahagyjunk, és menjünk, haladjunk tovább az utunkon. Egyrészt akkor, hogyha ott voltak a zászlók, a figyelmeztető jelek, akkor azért, mert figyelembe vesszük, ha pedig áldozattá válunk, akkor meg legyen már annyi önbecsülésünk, hogy felállunk, és azt mondjuk, hogy na én aztán ezt nem. És ez nem azt jelenti, és ezt megint hangsúlyozom, ez az én személyes véleményem és tapasztalatom, hogy például elmegyünk egy családállításra. A családállításnál kihozzák ezeket a régi sérelmeket, de a megoldáshoz nem segít hozzá. Mert ott még mindig nekünk kell megtenni, a felállok és odébb megyek, és azt mondom, hogy köszönöm szépen, én ebből már nem kérek, mert az nem az én megélésem volt, nem az én helyzetem volt. Megbocsátom annak, aki elkövette ellenem, illetve az ősöm ellen, de én ezt már nem akarom továbbvinni. Ehhez jogom van, hogy én ilyet tegyek, meg csak itt és csak a jelenben tudom feloldani például egy örökölt sorsot, egy hozott dolgot. Ezt viszont nem kap elég hangsúlyt az én véleményem szerint például egy családállításnál, hogy utána ezzel még mennyi munka van, mire le tudjuk tenni, mire ezzel a Kejhep 8-as energiával el tudjuk engedni magunkból azt a rengeteg fájdalmat, ami végül is bennünket az alárendelődéshez, a meghunyászkodáshoz vezet. Na, de megnézzük, hogy mi az akadály. Hát a Kejhek 9-ese jött ki, és igen, ez az akadályként itt van. Mert azt hisszük, hogyha megtennénk ezt a hátrahagyást, ennek az érzelmeknek a hátrahagyását, akkor a pillanatban, tehát a jelenben megélt boldogságot, mindegy, hogy milyen apró, mindegy, hogy mihez kötődik, hogy tudjuk, hogy nem teljesen őszinte az a kapcsolat, tudjuk, hogy honnan ered például a meghunyászkodásunk, de mégiscsak elveszítenénk azt a kis boldogságot, amit most megélünk, és emiatt visszatartjuk magunkat, tehát ez a valódi oka itt ennek a tunyaságnak, hogy féltjük azt a pici jót, amit megélünk, és nem merjük megkockáztatni a nagyobb jó érdekében azt, hogy menjünk és változtassunk. De ha megmernénk, akkor megnézzük, hogy mi várna ránk. A császárnő. Igen. Hát azt hiszem, hogy láttátok, hogy itt mindent itt választottam ki, tehát ennek elképesztő. Mindig megdöbbenek, hogy mennyire harmonikusak a lapok, és azt, amit én közben kapok, hogy miről beszéljek, hogy az mennyire illeszkedik hozzá. Ugyanis, ha a korábbi gondolatmenetet folytatom, akkor ugye az volt itt, hogy ha nem figyelek a másiknak a dolgaira, hogy ő hogyan viselkedik, és nekem nem esik le menet közben, vagy leesik, de nem törődöm vele, mert azt hiszem, hogy ez a boldogság számomra, és közben ő többször becsapott, és többször hazudott nekem, és többször hagyott ott, hogy nem jött, nem váltotta be az ígéreteit, vagy a másik esetben, amikor túlzottan meghajlok azért egy kapcsolatban, vagy egy viszonylatban, hogy az valamennyire működjön, akkor magam ellen vétek, meg nem csak magam ellen, hanem az élet ellen is, és ha ez képes lennék ezt a kis apró boldogságot, ami jelenleg az mindent jelenti nekünk, ebben a szituációban, ha képes lennék elengedni, akkor maga a császárnővé tudnék fejlődni, hogy aki viszont képes megteremteni minden bőséget, mindent. Tehát
most az jutott eszembe, aki vizet tud fakasztani a sziklából, akinek nincsen lehetetlen, aki egy száraz talajba is úgy tud elvetni magot, hogy tudja, hogy abból gyönyörű szép virág lesz, vagy gyönyörű szép növény lesz. Tehát aki termővé tud tenni bármilyen száraz talajt, aki egy érzelmileg sérült személyt is a szeretetével, a gondoskodásával, a törődésével úgy tud kirángatni abból a helyzetből, ahol van, hogy az a másik ember nem azt érzi, hogy őt kényszerítik bármire, hanem örömmel és dalolva érkezik ehhez a császárnőhöz. És én azt kívánom, hogy akik itt vannak és látják, illetve az lenne a legjobb, ha minden ember megtapasztalná ezt az energiát, hogy ehhez a szükséges bátorságot, a felismeréseket, aztán a bátorságot, hogy megmerje lépni, azért, hogy ezt a császárnői minőséget megtapasztalja, mert ez a legszebb folyamat, ami egy emberben végbe mehet, főleg ha nőről van szó, de ha férfiról van szó, az is, mert a férfinak is van női minősége, és neki is van ugyanilyen teremtő ereje, még ha ő másképp is valósítja ezt meg. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, megnéztétek. Köszönöm, hogy ha megírjátok a kommentben, hogy mit gondoltak. Azt is, ha másképp látjátok, ha másképp gondoljátok. Az én nézetem szerint mindig mindennek van másik vetülete is, amit én nem biztos, hogy észreveszek, és hálás vagyok érte, hogyha kapok róla visszajelzést. Úgyhogy minden jót kívánok mindannyiótaknak, sziasztok!